Na mi van, befejezted már? Várjál mindjárt. Akkor készítsük elő. Kinél van? Nálam. Végeztem. Akkor adjad. Hol tartottunk? Ott, hogy Fülig Jimmy levelet ír. Akkor onnan. Na szóval, Fülig Jimmy levelet ír az uralkodónak, azt mondja: igen, tisztelt király uram, szíves meghívására, hogy telepedjek udvarába nyugodt életre, amit felséget helytelenít, van szerencsém őszinte sajnálattal, mert ott nekem nagy strapa a tétlenség. Na, rányomom, hogy jobban égjen. Na, szóval így zárul a történet. Jöjjön ide, mondom tényleg, és áll az ajánlatom továbbra is el. Jöjjön ide, ezt nyugodjon meg itt nálam az udvarba, jó dolga. Ez lesz a program, mert